Milyen volt a szülés szülésznőként? Ez egy nagyon gyakori kérdés, amit megkérdeznek tőlem, mióta megszületett a kislányom. Jogos kérdés is egyébként. Először is mindenhez tudni kell azt, hogy én nem vagyok egy szívbajos, mindenre ráfeszülés személyiség, és nyilván volt azért egy elképzelésem, hogy mi vár rám. Először is, amit elmondanék, az az, hogy abszolút egy az egyben követtem azokat a tanácsaimat, amiket én is előtte már mondtam a szülésfelkészítőn, amiket mondtam a kismamáknak. Nyilván ez tök jó volt, mert szerencsére nem hülyeségeket mondtam előtte is. Majd sokat fogok ezekről beszélni, hogy tudtok felkészülni a szülésetekre, milyen fontos dolgok vannak, amikre nagyon figyelni kell. Nyilván nekem is nagyon segített, hogy értettem, hogy mi történik a testemben, és azért azt is szoktam mondani a kismamáknak, amikor fölkészülünk, hogy ha érted, hogy mi történik, érted a folyamatokat, akkor sokkal könnyebb megélni egy szülést. Tehát, hogyha nem ilyen pánikba esel bele a saját szülésedbe, hogy fú, azt se tudom, hogy mi van, hanem, hogy érted és fel vagy készülve, akkor az nagyon sokat segít. Na, de a saját szülésemmel kapcsolatban nem fogok minden részletet elmondani, de 4 dolgot emelnék ki, amihez hozzátenném, hogy nem egy alacsony rizikójú szülés volt, nem fogok mindent elmesélni, de hogy nem volt egy egyszerű történet, de ebből 4 dolgot emelnék ki. Az egyik az az, hogy az egész várandós gondozás során, meg amikor konkrétan bementünk szülni, akkor igyekeztem nem szólni, hogy szülésznő vagyok, bárkivel is találkoztam, mert amikor esetleg ez kiderült, akkor azonnal elterelődött arra a téma, hogy tényleg szülésznő vagyok, és akkor hol dolgozom, és akkor Londonban te jó ég, és ez milyen, és hogy lehet, és mennyit keresek, meg nem tudom. És amikor én vártam kisbabát, akkor nagyon meg akartam élni, hogy most én vagyok a kismama, most ez rólam szól végre valahára, és nem szakmázni akartam, mert rengeteget szakmáztam előtte. Kismama akartam lenni, és nem a szakember megint. Aztán a másik dolog, hogy nekem is ment a CTG a pocakomon, ami azt jelenti, hogy a kislányomnak a szívhangját figyelték, és ez egy olyan dolog, amit én előtte már a főiskolán is hosszú éveken keresztül tanultam, hogy kell ezeket a regisztrátumokat kielemezni, és aztán évi szinten el kellett mennünk továbbképzésre, utána vizsgázni kellett belőle, hogy szülőszobán tovább dolgozhassunk, akár ki is vettek, hogyha nem ment jól ez a CTG téma. És akkor ott voltam egy ilyen érdekes helyzetben, hogy most az én kisbabámnak nézik, az én hasamon volt a CTG, és már előre eldöntöttem, hogy nem akarom ezt úgy nézni és bámulni ott a számokat, meg a regisztrátumot, ami kijön, hogy én is azt elemezgessem, mert egy szülésnél nagyon fontos, hogy ez egy organikus, ez egy zsigeri folyamat, és minél inkább a logikus gondolkozást, az agyi folyamatokat ki kell kapcsolni, úgyhogy tudtam, hogy nem fog segíteni, hogyha azt nézegetem. Úgyhogy azt csináltuk a férjemmel, hogy ő nagyon picit elfordította, én is elfordultam, hogy ne azt bámuljam, de közben hallgattuk a kislányomnak a szívhangját, mert nyilván az egy nagyon örömteli hang, tehát hogy ezzel nem volt semmi baj, de nem a számokat akartam bámulni közben. Szerintem ez mindenképpen segített szintén abban, hogy ne én legyek a szakember ott a helyszínen. A harmadik az, ami ez egy picit vicces volt, de a szülésemet megelőző tulajdonképpen 14 évben, hogyha még a tanuló éveimet is beleszámolom, az biztos, hogy több száz kisbaba született a kezembe, még több száz a vajudó mellett voltam ott, mert ugye, ahogy mondtam, van, hogy mondjuk egy műszakban végigvajudunk valakivel, de aztán nem szülnek meg, és akkor hazamegyünk. Láttam azt, hogy milyen fájdalmakban vannak az asszonyok, de volt egy ilyen nagyon érdekes gondolatom, hogy ha, nyilván becsaptam magam, de ha az van, hogy pont ez a sok száz kismama, aki hozzám jött, szerintem pont mindenki ilyen nagyon hisztis, és azért csak nem fáj ennyire a szülés. Szóval szerintem egy picit próbáltam magamban tompítani azt, hogy milyen volumenű ez a fájdalom, és azt gondolni, hogy ha nem fáj annyira, én azért mondjuk egy elég ilyen optimista személyiség vagyok, hogy ha nem lesz olyan rossz, és stb. És aztán emlékszem, amikor eljött így az első fájásom, és nyilván szakemberként tudtam, hogy az még csak nagyon az eleje, és ez nagyon erősödni fog, ami így is lett, és akkor így nyeltem egy nagyot, hogy ez most komoly, hogy ez így
hogy ennyire fog fájni. Bármennyire is vicces, de még szakemberként is nagyon-nagyon meglepett, hogy mennyire fáj az összehúzódások, a fájások. Utána meg nyilván tudtam, hogy ez erősödni fog egy vajudásnak a során, úgyhogy ez a fájdalomnak a mértéke ez erősen meglepte a naivitásomat, de egyébként meg nagyon örülök, hogy benne lehettem, és most már sokkal empatikusabban állok oda a kispomák mellé, amikor ők vajudnak. A negyedik, meg amit így megemlítenék a saját élményemből, az pedig az, hogy nem gondoltam, hogy a gyermekágyas időszak és a felépülés az ennyire nehéz lesz. És van, aki jobb állapotban érkezik meg egy szülés után, és rövidebb szülése van, könnyebb szülése van, nincsen gátsebe, és tudom, hogy van, aki rosszabb állapotban, mint ahogy én voltam, bizonyos okok miatt, lehet abszolút rosszabb állapotban is lenni, de hogyha le kéne írnom, hogy éreztem magam a szülés után, akkor azt mondanám, hogy edzés nélkül, mintha edzés nélkül lefutottam volna egy maratont, utána leültem volna azonnal vért adni, és aztán befeküdtem volna egy orvosi beavatkozás, vagy egy hasi császársebb, vagy egy gátsebb, kinek mi. Persze nekem csak egy volt, nem kettő, úgyhogy ilyen állapotban voltam fizikálisan, éhes voltam, nagyon fáradt voltam, mindenem fájt, de mégse tudtam elaludni, ami egyébként egy elég visszatérő élmény a kismamáktól, ami szerintem teljesen érthető, hogy egy ilyen szülés élmény után az idegrendszer még próbálja feldolgozni a történteket. Úgyhogy ez is egy nagyon meglepő élmény volt, hogy az ember a korai gyermekágyban hogy érzi magát, illetve nekem, hát nem annyira fiatalon szültem, elég lassú volt egyébként a felépülés, és most már pont emiatt, amikor tartom a szülés felkészítőket, akkor még nagyobb hangsúlyt fektetek a regenerációra, a felépülésre a gyerekágyban, úgyhogy erről még bőven fogok beszélni később a gyerekágyas témáknál, de nagyjából így írnám le, hogy nekem szülésznőként ilyen volt a szülés. Úgyhogy, ha tetszett a videó, akkor tudjátok, hogy mit kell csinálni, és majd találkozunk a következő videó folyamán. Sziasztok!